Na, ez a Castervilla játék, aki nem tudja, hogy kell vele pontosan játszani, annak most bemutatjuk egy pár lépésbe. Beléptünk a Castervilla játékba. Ugye a Castervilla játékban vannak szomszédok is. Most itt az egyik szomszédra kattintunk rá, aki itt kopogtat az egyik háznál. Itt láthatjuk a képet, melyik az a szomszéd, rákattintottunk a zöld jelzésre. Elindul a szomszédunk szedni összefele letonokat, meg egyéb feladatokat végezni. Általában 2 szokott egyszerre lenni, 2 szomszéd, most csak egyet találtunk, aki belépett. És van nálunk vetemény is, amit be lehet szedni. Igen, egyszerű, csak rá kell kattintani mindenhova. Jó szárok vannak, ezeket lehet etetni. És adnak különféle terméket, fonalat, a birkák, a disznók, sonkát adnak, vannak itt pávák, azok tollat adnak, csillagot, tyúkok, ezek tojást, tehenek, azok egyértelműen tejet adnak. Vannak itt libák is, ezek tollat adnak. Vannak ilyen tavak, amik adnak egy vödör vizet, esetleg. Igen, itt van egy vödör víz. Itt is. Na most, vannak különféle feladatok, amiket el lehet végezni. Itt fölül rákattintottam a királyra. Itt láthatjuk, hogy itt el kell végezni olyan feladatot, hogy kötelet kell csinálni. Itt egy táskát kellett kérni, itt pedig lámpát kellett, ilyen fákját kellett vásárolni. Most ha vásárolni kell valamit, akkor itt ebbe a sarokba, jobb oldalt lent rá kell kattintani erre a nagy ikonra. Megjelenik egy ablak, és akkor itt lehet vásárolni. Például házakat, akkor ide kell az elsőre rákattintani. Hát, ezért dísztárgyakat, ez a második. Állatokat, vagy növényeket, ez a harmadik. Lehet ruhákat vásárolni. Energiát lehet, vagy éppen ami szükség ahhoz. A játékban szokott lenni olyan, hogy farkas, meg egér, ahhoz lehet vásárolni 35 szívér, ami itt a bal felső sarokban lehet találni, most itt 14 van, lehet vásárolni ilyen bunkót. Ahhoz ezt a zöldet kell megnyomnunk. Most lehet gyártani üzemekbe többféle dolgokat. Itt most aranyrudat gyártottunk, amit be is szedünk. Rákattintottak az egyik üzemre. Itt lehet gyártani különféle dolgokat, itt egyértelműen mutatja a kép, hogy miket.
kicsit lassan töltse. Szóval valamit akarunk gyártani, például mondjuk a kőből, egy kődarabból akarunk gyártani egy kőrudat, akkor erre a zöld kockára rá kell kattintani, és már el is kezdődött a gyártás. Ez most 54 percig tart.